Hé, te buzi! Kicsit elfáradtam. Ledobhatom magam? Baszd le magad, öreg! Ki a faszom vagy, te cingárpöcsű? Nyomorék! 60 cent? Neked cingár? Anyád! Nem mondod. Nekem 10 cent is. Merevelt állapotban. Ki a faszom vagy, te ember? Nem mindegy. Zsidó. Honnan tudtad? Anyád! Kértek valamit, faszrágok? Nem látod, hogy itt a szendvicsem? Hülye kurva. Adj mindenből, te szutykos punci. Faszom. Fincsa ez a kaja. Ja, igen. Amit most rágtál szarra, éppen tegnap vettem rá. Nagyot fröccsentem. Baszd meg! De most kézzel, le is okáttam. Mi a faszom ez? Köcsög, de jó lenne betévednéd egy kurva. Olvaszárba tosznám a tetves ribancot. Itt is van a ribancod. A francba! Nem láttátok a sticimet? Nem. Egy tetves nigger baszott nagy fasszal. Na mindegy, ti is a pornókast ide tartotok, kisfiúk? Mi a faszról beszélsz, bazd meg? Nem gondoljak ide, bazd meg! Csá, heggeztet